orvos ide rakta a hasamhoz a kezét, mert nagyon nehezen szültem meg, és nyomta, hogy tudjak szülni. És az nagyon fájt, be is lilult végig az egész hasam. Az nagyon iszonyatos volt. Akkor szét is repettem minden, úgyhogy ez nagyon rossz volt, az a szülésem. És ezért is nem akartam harmadik gyereket, mert akkor nagyon rossz volt. Iszonyatos, amit ott átéltem. De viszont az orvosok azok rendesek voltak, meg a nővérek.